Foltot vetette a kabátkák kikapott könyökére. Foltot vetett a kabátkák kikapott könyökére. Valami rossz nyelvcörű. Foltot vetett a kabátkák kikapott könyökére. Hófehérke. Tél volt, kiszakadt a felhők dunnája, sűrűn hultak a hópihék a világra. Hultak a kunyhókra, hultak a kastélyokra, bevonták szép fehér takaróval a királyi palota tetejét is. A királyné ott ült csillogó ében fakeretes ablakában, s öltöketés közben kikinézett a hóesésbe. Ahogy így elszórakozott, és nem figyelt elég ki a munkájára, egyszer csak megszúrt a tűvel az ujját, úgyhogy nyomban kiserkent belőle 3 csepp vér. Ez volt csepp. A királyné nézte a vércseppeket az ujja hegyén, meg kün a kerten a hófehér leplét, aztán az ablakében fa keretét, és azt gondolta magában, bárcsak ilyen gyermekem lenne, fehér, mint a hó, piros, mint a vér, fekete, mint az ében. Nem sokkal ezután lánya született, fehér volt a bőre, mint a hó, piros az arca, mint a vér, fekete a haja, mint az ében fa. El is nevezték hófehérkének. És ahogy a gyerek megszületett, a királyné meghalt. Megcímkézted a kisbabát. Mikor a gyászév letelt, a király új feleséget hozott a házhoz. Szép volt, az igaz, de olyan büszke, olyan kevély, sehogyan sem tűrhette, hogy valaki szebb legyen nála. Volt egy varázstükre, azt minduntalan vallatúra fogta. Mondd meg nékem, kis tükröm, ki a legszebb a földön? Ilyenkor a tükör mindig azt felelte, úrnőm, nincs a világnak szebb asszonya te nálad. Erre aztán a királyné nem aggodalmaskodott tovább, mert tudta, hogy a tükre nem mond mást, mint a szintiszta igazságot. Telt múlt az idő, esztendő esztendőre, hófehérke nőtt, növekedett, és 7 éves korára olyan szép lett, mint maga a ragyogó nap. Szebb még a szépséges királynénál is. Eleinte nem sokat törődött a mostoha lányával, hanem egyszer, aztán gyanút fogott. Bezárkózott a szobájába, és elővette a tükrét. Megkérdezte. Mondd meg nékem, kis tükröm, ki a legszebb a földön? De a tükör ezúttal nem úgy felelt, ahogyan a királyné szerette volna, hanem azt mondta. Szép vagy, úrnőm, de tudd meg, hófehérke 100-szor szebb. A királynő kékre zöldre vált az irigységtől, és attól fogva egyre abban fűtt a feje, hogyan pusztíthatná el hófehérkét. Nem volt többé se nappala, se éjjele, egészen belesápadt a sok emésztődésbe, úgyhogy napról napra fogyatkozott a szépsége. Egyszer aztán, mikor az ura az országot járta, maga elé hívatta bizalmas udvari vadászát és ráparancsolt. Vidd ki ezt a gyermeket az erdőbe, látni sem akarom többé. Öld meg, és bizonyságul hozd el nekem a szívét. Másnap a vadász, mintha csak sétálni készülne, magával hívta hófehérkét. A lányka örömest felement, mert szerette az erdő virágait, a madarak muzsikáját, és a lepkék tarka táncát a lombon álcitáló fényben. Mind beljebb és beljebb mentek, míg egy tisztásra nem értek. Ott megálltak, a vadász elővette a kését, hogy megölje hófehérkét, de a lányka könyörgésben fogta a dolgot. Kedves vadász, kérve kérlek, hagyd meg az életemet, úgy eltűnök ebben a rengetegbe, híremet se hallják többet. A vadász megszánta és útjára engedte. Majd csak szegény kislány. Mondta és gondolatba hozzátette, hamarosan úgyis felfalnak a vadállatok. De azért nagyon megkönnyebbült a szíve, hogy nem neki kellett egy ilyen szép teremtésnek a vérét ontania. Éppen arra szaladt egy vadmalac, azt megfogta, leszúrta, kivágta a szívét és hazavitt. És hazavitte bizonyságul a királynének. Annak erre egyszerűen megjött a kedve, mert hát azt hitte, hófehérke nem él már. Szegény lányka pedig ment, ment tovább, egyes egyedül az úttalan rengetegben. A fák közt egyre sűrűbb lett a homály, neki pedig egyre jobban elszorult a szíve félelmében. Ahogy az ágak ingtak, mintha óriások fenyegetnék, ha a levél rezzent, mintha mó szemek lesnének utána a lomból. Ágrecsent a lába alatt, ő megijedt tőle, futásnak eredt.
szaladt árkon bokron át, fészkükre tért madarakat, odukba bújt állatokat riasztott föl, ha gaj suhintott a vállára, ha Inda akaszkodott a szoknyájába, ő megrettent, majd elállt a szívverése. Végre ritkult Isi az erdő, s ő egy parányi tisztáson kis házikót pillantott meg a homályban. Egyszeriben megkönnyebbült, összeszedte maradék erejét, odaszaladt a kis házhoz, és belelépett. Nem, belépett. Odabent parányi volt minden. De olyan tiszta, olyan takaros, hogy el sem lehet mondani. A szoba közepén terített asztalka állt, az asztalkán 7 tányérka, és mindegyik mellett kicsi kanál, kicsi kés, kicsi villapohárka. A fal mellett 7 ágyacska, minden ágyon habfehér terítő. Hófehérke nagyon megéhezett, nagyon megszomjazott. Leült a kis asztalkához, és már neki kezdett volna a falatozásnak, hanem akkor arra gondolt, az, akinek ő megeszi a vasoráját, az bizony ilyen marad ma este. Ezért hát sorra mind a 7 tányérkából evett egy kevés főzeléket, hozzá mind a 7 szelet kenyérkéből tört egy csipetnyit, és rá mind a 7 pohárkából ivott egy csöpp bort. Aztán már nagyon fáradt volt, le akart feküdni, csak hogy az egyik ágyacska túl keskeny volt neki, a másik meg túl rövid, egyiket a másik után próbálta ki, míg aztán a 7. végre kényelmesen el tudott helyezkedni. Letette a fejét kicsi párnájára, s nyomban elaludt. Odakint lassan leereszkedett az este. Csillagok lobbantak az égen, de mintha lent a földön, a hegyoldalon is csillagok mozognának, 7 imbolygó kicsi csillag libasorban. 7 parányi bányászlámpa volt az, fényüknél 7 kicsi törpe tartott hazafelé vidáman a leszálló éjszakában. Ott laktak a tisztás szélén. Mi van? Hát igazából látom, mit csinálsz. Nem tudsz, ezek a törpék? Mi ez a kórus? Hát egy elfélem a kis helyen is. Hát igaz, és jó. Ott laktak a tisztás szélén a házikóban, kora reggel útra keltek, napestig dolgoztak, ércet bányáztak a hegyekben, és este azután a vállukra vették a szerszámukat, és fígnóta szóval hazatértek. Így éltek ott békességben, ki tudja mióta. Soha nem háborgatta őket senki, soha nem zavarta semmi az életük rendjét. Ma azonban, ahogy a házukba beléptek, a 7 kicsi lámpa világában nyomban észrevették, hogy valaki járt ott. Nem találták a szobácskát olyan rendben, amilyenben reggel hagyták. Futkostak, nézegették, tanakodtak, egyszer csak az első felkiáltott. Ki ült a székecskémben? A második kievett a tányérkámból. A harmadik kicsípett a kenyérkémből. A negyedik kicsent a főzelékemből. Az ötödik kihasználta a kis villámot. A hatodik kivágott a kis késemmel. A hetedik kiívott a pohárkámból. De akkor az első törpe már azt is észrevette, hogy az ágya közepén egy kis gödröcske mélyül. Nosza fölkiáltott. Kifeküdt az ágyacskámba. Mind összeszaladtak, mind azt kiabálták. Az enyémben is feküdt valaki. Az enyémben is. Majd forgatták a párnájukat, emelgették a takarójukat, még az ágy alá is bekukkantottak, úgy keresték az idegent, míg a 7. ágyban föl nem fedezték Hófehérkét. Ott feküdt, ott aludt édes dedám. Bőre, mint a hó, arca, mint a vér, haja, mint az ében. Olyan gyönyörű volt, hogy a törpéknek még a lélegzetük is elakadt az álmélkodástól, ahogy tetőtől talpig végigjáratták a lámpásuk fényét rajta. Egek ura, rebegték, de tündér szép gyermek. Hagyták, hadd aludjék, Lábújhegyen jártak, keltek, csöndben költötték el a vacsorájukat, aztán lefeküdtek. Hat a maga megszokott helyére, a 7. pedig mindegyik megosztotta egy-egy órára az ágyacskáját. Másnap reggel, ahogy fölébredt, Hófehérke 7 csodálkozó kis törpét pillantott meg az ágya körül. Nagyon megijedt tőlük, de azok olyan szeliden, olyan barátságosan mosolyogtak rá, hogy csak hamar megnyugodott. Hát te ki vagy? Mi vagy? Mi a neved? Hogy kerültél a házunkba? Kérdezgették. Hófehérke sorjában mindent elmesélt nekik, hogy hogyan akarta elemészteni a mostohája, hogyan szánta meg és engedte útjára az irgalmas vadász,
hogyan maradt magára a rengetegben, hogyan futott szívszakadva a vadonban, még végül rá nem bukkant erre a házikóra. A törpék nagy figyelemmel hallgatták, és mikor a történetnek vége szakadt, tanakodtak egy kicsit egymás közt. Aztán előállt a legidősebbik, és így szólt. Ha megígéred, hogy gondját viseled a házunknak, főzöl, mosol, barsz és foltozol ránk, mi szívesen itt tartunk magunknál. Meglásd, jó sorsod lesz, nem lesz semmiben hiányod. Hófehérke megörült az ajánlatnak, megköszönte a törpék jóságát, és náluk maradt. Reggel a 7 kis bányász kivonult a hegyekbe, a lányka meg neki esett a munkának. Kitakarított, bevetette az ágyakat, megvarta az elvásott fehér neműt, foltot vetett a kabátkák kikopott könyökére, sütőt főzött, és mikor este felhangzott a hazatérő törpék vidám nótázása, a hegy lejtőjén föltűnt, a 7 kicsi lámpa imbolygó csillagfénye, már készen várta őket az ízes, friss vacsora. Amióta itt élünk, soha nem volt ilyen jó sorsunk, mondogatták a törpék, és még a szájuk szélét is megnyalták, egy-egy jobb falat után. Persze szerették is, féltették is hófehérkét, és akár... Mi van? Ez művészet. Igen, az. És valahányszor magára hagyták, mindig a lelkére kötötték. Óvakodjál a mostohától, hamarosan meg fogják tudni, hogy itt vagy. Mi van? Szegény jó fejérke, mit csinálnak vele ott a törpék? Szóltak neki. Jaj, hamarosan meg fogja tudni, hogy itt vagy. Talán már is tudja. Talán már is rosszat forral ellened. Vigyázz, be ne enged senkit a házba. Ha mi... Hagyjunk itt. Nem bírom. Hát egyébként se egy rövid mesed, de így még tovább fog tartani. Na kell mondod, a felénél sem vagyunk. A törpék jól sejtették a dolgot. A gonosz királyné ugyanis egy szép napon megint elővette a varázstükrét. Nem mintha félt volna, hogy valaki szebb lenne nála a világon, hanem mert túl hiú volt és szerette hallani, ahogy a tükör a szépségét dicséri. Föléje hajolt, hát, belemosolygott, megkérdezte, mondd meg nékem kis tükröm, ki a legszebb a földön. A tükör pedig így felelt, szép vagy úrnőm, de tudd meg, hófehérke százszor szebb, hegyek között él magában, a 7 törpe házában. A királyné úgy megrémült, majd kiejtette a tükröt a kezéből. Haragjában nyomban a vadászt hivatta, hogy előbb kivallassa, aztán a fejét vetesse, amiért életben hagyta hófehérkét. Hanem annak hűlt helye nem volt, már az udvarban. Elunta a gonosz királynőjének a sok kegyetlen szeszélyét, és elszegődött máshova. A királynét csak annál jobban emésztette a méreg. Dúlva-fúlva járt a palotában, szolgálónak, komornának nem volt tőle maradása. Se látott, se hallott. Egyszer csak azon töprengett, hogy pusztítsa el a hófehérkét. Mert hát tudta, addig egy pillanatra meg nem nyugszik a lelke az irítségtől, amíg nem ő lesz a legszebb a világon. Végül is kieszelt valamit. Bezárkózott a belső szobájában, bekente hamuval az arcát, befestette szürkére a haját, és levetette szép királynői ruháját, és mindenféle hitvány göncöt aggatott magára, a nyakába akasztott egy ládikót, és kendőt kötött a fejére. Senki nem ismerhetett rá, mindenki házaló bénasszonynak nézhette volna. Így indult útnak a hegyeken át a 7 törpe házához. Sejmet, bársonyt vegyenek, kiáltotta, és bekopogtatott. Hófehérke kikukkantott az ablakon. Jó napot, nénikém! Mi van, eladó? Szép portéka, jó portéka, sejemő, bársonyő, amilyen színű csak akarsz, lelkecském. Szívélyeskedett a bénasszony. Mindjárt elő is vett a ládájából egy bársonyövet. Hófehérkének tetszett a sokszínes holmi. Azt gondolta magában, ezt a derék asszonyságot igazán beengedhetem. Eltolta a reteszt, és kinyitotta az ajtót. A vénasszony bement, kirakta az asztalra az áruját, és míg hófehérke válogatott az övek között, vizsgaszemmel körülkémlelt, hogy valójában egyedül van a házban. A lányka nézegette az öveket, kendőket, szalagokat, egyik jobban tetszett neki, mint a másik, nem tudta, melyiket válassza.
Nem így kell azt, édes lelkem, hízelgett a vénasszony. Föl kell próbálni, hadd lássuk, melyik illik a legjobban a ruhádhoz. Fogott egy hímes selyemövet, rápróbálta a lányka derekára. Ugye milyen pompás? Mondta kacagva, aztán rántott egyet az övön, meghúzta, gyorsan megcsomózta, és úgy elszorította vele hófehérke vékony törökát, hogy szegény lánynak elakadt a lélegzete. Elsápadt, és úgy összeesett, mintha már nem is lenne benne élet. No, te se vagy már a legszebb. Legfőjebb csak voltál, mondta a vénasszony elégedetten, és újra kacagott egyet, de az a kacagás olyan volt, mintha a holló károgása. Mint a holló károgása. Most mi van? Ugrál a szerencsétlen csajon. Örül neki. Még egyszer végigmérte az élettelenül heverő lánykát. Úristen. És kisietett a házból. Mutatod az orrát. Alkonyatkor hazatértek a bányából a törpék. Majd a földbe gyökerezett a lábuk a rémülettől, amikor meglátták a földön heverő hófehérkét. Te jelzel ezekkel, hogy meg vannak rémülve, neked jobban menne? Nem biztos. Egy percig moccanni se tudtak, hát biztos, hogy nem a fején ugrálnának, hogyha félnének. Egy percig moccanni sem tudtak, aztán lámpát, szerszámot ledobtak, oda szaladtak hozzá, szólongatták, élezgették, de hiába, a lányka meg se repült, mintha meghalt volna. Akkor a törpék gyöngéden felemelték, hogy ráfektessék az ágyra. Ketten a vállánál, ketten a derekánál, ketten a lábánál fogták, a hetedik meg a fejét tartotta nagy óvatosan. Ahogy így vitték, az egyik kis törpe egyszer csak észrevette rajta az idegen selyemövet. Oda nézzetek, kiáltotta, elkötötték a derekát! Gyorsan letették az ágyra, szaladtak ollóért, késért, elvágták az övet, s lám, hófehérke pihegni kezdett. Lassan visszatért belé az élet, kinyitotta a szemét, fölült az ágyon, és csodálkozva kérdezgette, mint aki mélységes mély álomból ébredt. Hol vagyok? Itt vagy nálunk, felelték a törpék örvendezve, hogy végre hallhatták a hangját. De hát mi történt veled, amíg mi nem voltunk? Hófehérke elmondta nekik, hogyan kopogtatott be hozzá a vénasszony, hogyan rakta ki, hogyan kínálgatta a portékáját, és hogyan próbálta rá a selyemövet a derekára. De többre nem emlékezett. Az a házaló vénasszony nem volt más, mint az elvetemült királyné. A gonosz így akarta kioltani az életedet. Miért mindig a fején ugrálnak? Nem értem. Csak magyarázni, most fontos dolgot mondanak. Úgyhogy... A fején. Most az egyszer kudarcot vallad, de azért alig ha fog felhagyni a galát szándékával. Légy hát nagyon óvatos, ha nem vagyunk itt, hol. Engedj, ne engedj. Senkit. Így nem lehet olvasni. Ne engedj be senkit a házba. A királyné pedig, ahogy hazatért, ledobálta a göncseit. Ja, most már királyné van. Jó van. A királyné pedig, ahogy hazaért, ledobálta a göncseit, magára öltötte pompás selyemruháját, belenézett a varázs tükrébe és megkérdezte. Mondd meg nékem, kis tükröm, ki a legszebb a földön? De a tükör most is csak így felelt. Szép vagy, úrnőm, de tudd meg, hófehérke százszor szebb. Egyek között él magában, a hét törpe házában. A királyné felugrott ültéből, és mérgesen majdnem a falhoz csapta az igazmondó varázs tükrét. Ebben a kék ülve is szültük. Ez volt a mesélye. Na de nem ne a színűre azért. Alacsony költségvetés. Az. Mikor aztán kicsi lecsillapodott az indulata, töprengeni kezdett. Lecsillapodott? Oké. Forralta magában az egyik gonosz tervet a másik után, még végül meg nem állapodott a leggonoszabbnál. Értette a boszorkány mesterséghez, bezárkózott hát a kocsvasztő műhelyében, tüzet rakott, pépet kevert, és fabrikált egy mérgezett vésült. Mikor azzal elkészült,
megint felöltözött vénasszonynak, megint bekente hamúval az arcát, megint befestette szürkére a haját, és megint ládikát akasztott a nyakában, de most még sokkal vénebbnek, sokkal törődöttebbnek látszott, mint a múltkor. Botot fogott a kezében, és mint a hibás volna a lába, sántikával indult a hegyen át a hét törpe háza felé. Rázoltam botot. Látom. Nem elő kéne lenni a bot? Ja, mindegy, jó. Most akkor olyan, mint a vak lenne. Hát, de még neked semmi se jó. Most már így marad. Ahogy odaért, felnyitotta a nyakba való ládikája tetejét, és sipítózva kínálni kezdte a portékáját. Csatot, gombot, fésűt vegyenek! Hófehérke kiszólt az ablakon. Menj csak tovább, jó asszony! Nem szabad beengednem senkit! Megint mit csinál a házszal? Árulja a portékáját. De megnézni csak megnézheted a portékámat, mondta a vénasszony, oda bicegett a ládikájával az ablak alá, és mutogatni kezdte az áruját, a fényes gombokat, a csinos csatokat, és legvégül a fésűt. Jaj, éppen ilyen fésű kellene nekem, mondta hóférke. Add csak ide, nénikém. Félek, hogy nem adod vissza. Történt már valamilyen, felelt az öregasszony. Gyere ki, ha olyan kíváncsi vagy-e. Ej, gondolta magába hófehérke. Ez az egyegyű öregasszony csak nem árthat nekem. Azzal kinyitotta az ajtót. A vénasszony oda tipegett, de minden lépésnél sziszent egyet, mint akinek nagyon fáj a lába. Mégse engedhetem, hogy ez a szegény anyóka itt álljon a küszöbön, gondolta hófehérke, és behívta az öreget. Üljön le, pihenje ki magát, mielőtt tovább megy. És közben a fésűre is megalkuttak. Jó vagy hozzám, kislányom, mondta akkor a vénasszony. Jóval akarok fizetni érte. Nagy gond lehet neked minden reggel ez a sűrű hajad. Gyere ide, hadd fésüljelek meg egyszer rendesen, amíg itt üldögélek. Hófehérke. Hófehérke. Hófehérke leült a zsámolyra az öreg asszony lábához, és tartotta neki a fejét, de alig merült a fésű ében fekete hajába, hatni kezdett a méreg, és a lányka eszméletlenül hanyatlott a földre. Éles, holló hangján nagyot kacagott a gonosz királyné, és elégedetten dörzsölte a kezét. No, te világ szépen, most aztán megjártad, mondta kár örömmel, és kisietett a házból. Csabi, mit csinál az a néni? Megnézve, hogy éjjön. Csak hamar hazajöttek a bányából a törpék. Meglátták a földön hófehérkét, és tüstén tudták, hogy megint a mostoha anyja járt ott. Noszak keresni, kutatni kezdtek. Megtalálták a hajában a mérgezett fésűt, fogták, tűzbe dobták. Mire elégett, hófehérke is magához tért ájultából, elmondta, mi történt vele, a törpék pedig újra a lelkére kötötték, ki ne nyissa többet senkinek az ajtót. A királyné meg ahogy hozzáért, éppen csak ledobta magáról a göncét, már is elővette a tükrét. Mondd meg nékem, kis tükröm, ki a legszebb a földön? A tükör pedig azt felelte, szép vagy úrnőm, de tudd meg, hófehérke százszor szebb. Hegyek között él magában, a hét törpe házában. A királyné tetőtől talpig reszketni kezdett mérgében, rikácsolt, csapkodta, ami a keze ügyébe akadt, míg a tájékára sem mert menni senki a szobájába. Tombolt, vagy egy fél napig, akkor eltökélten azt mondta, hófehérkének pedig meg kell halnia, akár az életem árán is. Túl a boszorkány konyháján volt a királynének egy még titkosabb kis kamrája, abban tartotta a legöldöklőbb mérgeket, ott készítette elő legfélelmetesebb fondorlatait. Parancsba adta az udvari népnek, hogy senki ne merje háborgatni, hozatott magának egy hibátlan, szép almát a királyi kert legszebb almafájáról, és bezárkozott vele ebbe a titkos kamrájába. Ott nekiült a munkájának, dolgozott egész nap. Egész éjjel felhasznált minden fortét, összeszedte minden tudományát, és addig felsekelt a boszorkány asztala mellől, míg az alma piros felét át nem itatta gyilkos méreggel. Akkor aztán felöltözött almáros menyecskének, kosarat vett a karjára,
telerakta almával, legtetejére rátette a legszebbiket, a mérgezettet, így indult a hegyen át a hét törpe házához. Mikor odaért, nagy hangon rákezdte. Édes almát vegyenek, szép almát vegyenek. Hófehérke kinézett az ablakon, megtetszett neki a szép gyümölt, s ráadásul a menyecskés olyan barátságosan kínálgatta, hogy azt nem lehetett szó nélkül megállni. Venni vennék, mondta, de nem szabad senkit beengednem, a hét törpe megtiltotta. Ha nem veszel, nem veszel. Rántott egyet a vállán a parasztasszony. Kapok én elég vevőt almára. De hogy te se búsulj, nesze, ezt a legszebbiket neked adom. Kóstold meg. Hófehérke már-már kinyúlt érte, de nyomban vissza is kapta a kezét. Nem, mondta. Semmit nem szabad elfogadnom. Mi van? Kis félés házikó. Hát a házban van. Hát végül is, ja. Ejha, kiáltott a menyecske. Te kurta pórázon tartanak a gazdáid? Talán csak nem attól féltenek, hogy valaki megmérgez. No, hogy megnyugtassalak, ezt a fakó felét majd én megeszem. A piros meg legyen a tiéd. Azzal ketté szelte az almát, a fehér felét megtartotta magának, a pirosat meg odaadta Hófehérkének. Hófehérke nézegette, forgatta a piros posgás fél almát, szerette volna is, meg nem is, de mikor hallotta, milyen jó ízűen harsan a gyümölcs, friss húsa a menyecske foga alatt, ő sem tétovázott tovább, szájához emelte, s beleharapott. És abban a pillanatban holtan esett össze. A királyné gonosz károgással hosszan fölgazagott. Na, ugráljon a fején, gyerünk. Fehér voltál, mint a hó, piros voltál, mint a vér, fekete voltál, mint az ében, de most már a törpék sem tudnak lelket verni beléd. Sarkon fordult és elindult, oly sebesen járt, mint a szél, a kendője úgy lobogott, mint a holló szárnya, és mintha vihar tépné őket, zúgtak, nyögtek nyomában az erdő fái. Otthon át sem öltözött, szaladt egyenesen a tükréhez. Mondd meg nékem, kis tükröm, ki a legszebb a földön? És a tükör végre azt felelte, te vagy, úrnőm, a legszebb. Erre aztán a királyné irigy szíve is megnyugodott, ha az irigy szívnek egyáltalán lehet nyugovása. Este törpék hazatértek a hegyekből, és ott találták Hófehérkét a földön. Tüstén tudták, hogy megint a gonosz mostala járt itt. Keresték, kutatták, nincs-e valami mérgezett holmi rajta, meglocsolták az arcát friss vízzel, élezgették, költögették, de hiába. Nem használt semmi. Hófehérke most igazán meghalt. Akkor a törpék felravatalozták, mind a heten körülülték, és három napon, három éjjel át síratták. Negyed nap lett volna a temetés, de Hófehérke a negyedik nap reggelén is éppen olyan szép volt, mint életében, bőre, mint a hó, arca, mint a vér, haja, mint az éjben, mintha csak mélységes mély álmot aludnék a fehér virágos ravatalon. A gyászoló kis törpék Lábujjhegyen jártak körülötte, mintha félnének, hogy felzavarják, megmegálltak, hosszan elnézték, és végül az egyik azt mondta, nem ezt a gyönyörű lányt nem temethetjük el a csúnya fekete földbe. Hófehérkét üvegkoporsóba fektették, és arra aranybetűkkel ráírták a nevet, meg hogy aki benne pihen királylány volt. Kivitték a hegyre, egy tisztesen letették egy pázsitos halomra, és búcsút vettek tőle. De attól fogva csak hata jártak a bányába, mert egyikük mindig ott törködött a tisztesen. Mi van? Viszik a koporsó. Ez nem lehet így olvasni. Tudom, milyen nehéz grafikusnak lenni? Igen. Van róla némi elképzelésem. Ja, téged is mindig kinevetnek. Nem, engem nem szoktak. De attól fogva csak hatan jártak a bányába, mert az egyikük mindig örködött a tisztáson. És az egyik ilyen félfejjel jár a bányába. Az erdőből őzikék és mókuskák jöttek a koporsóhoz. Azt hittem lesz őzike meg mókuska. Tudom, mikor fogom az őzbe rajzolni. Rajzoltad a bizony banyát is.
A tisztes körül a fákon pedig ott rostokolt egy bagoly, meg egy holló, meg egy gerle. Igen. Gyászolták hófehérkét, akinek még mindig olyan volt a bőre, mint a hó, olyan az arca, mint a vér, és olyan a haja, mint az éven. Na jó, valamit lerajzolok, a könnyeiket lerajzolom. És hófehérkét vízre rakták. Így tehát múlt az idő, nyárra tél, télre nyár. A lombok lehultak, meg újra kizsendültek. A fészkekben madárfiókák csivogtak, a zsenge kis őzgidák dörzsölgették pársanyos nyakukat a vén tölgyek derekához, és egyszer egy ilyen tavaszi napon egy királyfi vetődött az erdőbe. Ez egy mondat. Szegény. Mindent értek, hogy hogy tért magához az évek óta halott, és ott oszló hófehérke. De nem oszlott, ez volt a lényeg. Hát igen, ez elég fura. Addig-addig bolyongott, míg ki nem bukkant a tisztásra. A hófehérke pihent az üveg koporsóban. Elolvasta az aranybetűs felírást, aztán leült egy kidőlt fatörzsre, és csak nézte a szépséges halottat. Ott ült, amíg le nem szállt az este. Akkor bekopogtatott a törpék házába, és szállást kért tőlük éjszakára. Azok szívesen befogadták, megkínálták vacsorával is, de a királyfinak nem volt kedve enni, csak ült ott szótlanul maga elé meredve, mint akinek a szívét nyomja valami. Végül aztán rászánta magát, és így szólt a törpékhez. Adjátok nekem ezt a koporsót, fizetek érte. Ez több beteg ez a mese. Hát igen, a hófehérke az egy beteg mese. Vitte halottan. De mi a világ minden kincsért sem válunk meg tőle, mert szeretjük a halottakat. Felelték a törpék. Hát a pénzért nem adjátok, adjátok nekem ajándékba. Kérte a királyfi, mert nem tudott úgy élni tovább, hogy ne lássa mindig hófehérkét. Olyan esengve, olyan búsan kérte, hogy a törpéknek végül megesett a szívük rajta, nekiadták a halott hófehérkét. Akkor a királyfi előszólította a szolgáit, és megparancsolta nekik, vegyék fálukra, úgy vigyék haza a kastélyba a koporsót. Azok meg is indultak vele, és amint vitték, egyikük egyszer csak megbotlott egy cserje ágban. A koporsó megbillent a vállukon, és attól a rázkódástól hófehérke szájából kifordult a mérges almadarab, mert amikor a gyümölcsbe belekóstolt, túl nagyot harapott, és a falat megakadt a torkán. Szeme felpattant, felemelte a koporsó üvegfedelét, felkönyökölt a selyempárnán, és csodálkozva felkiáltott. Hol vagyok? Nálam, felelte boldogan a királyfi. Te vagy a legdrágább nekem a világon. Gyere velem édesapám kastélyába, légy a feleségem. Kitűzték a lakodalom napját, és arra minden szomszédos ország királyát, királynéját meghívták. Oda készülődött hófehérke gonosz mostohája is, nem tudta, ki lehet a mátka. Csak annyit hallott róla, hogy nagyon szép, bőre fehér, mint a hó, arca piros, mint a vér, haja fekete, mint az ében. Maga se tudta miért, valami aggodalom szorongatta a szívét. Egyre azon járt az esze, hogyan fogja túlszárnyolni szépségével a mennyasszonyt, mert hát amióta hófehérke meghalt, el se tudta képzelni, hogy valaki szebb is lehet nála a világon. Soha nem öltözködött még ennyire gondosan, soha ilyen sokáig nem fésülte még a haját, és csak úgy csillogott, villogott rajta sok drága ékszer. Előállt a hatlovas hintó, az udvari népnek szemeszája elállt az ámulattól, amikor a királyné kilépett a szobájával. Az gőgös mosolya pillantott végig rajtuk, de mielőtt beszállt volna a hintóba, még egyszer meg akar bizonyosodni szépségéről. Visszament a szobájába, mintha valamit ott felejtett volna, elővette fiókjából a varázstükröt, föléje hajolt, megkérdezte. Mondd meg nékem, kis tükröm, ki a legszebb a földön? A tükör pedig így felelt. Szép vagy úrnőm, de tudd meg, a mennyasszony százszor szebb. A királyné átkozódni kezdett, elszorult a szíve, azt se tudta, hova legyen félelmében. Először azt gondolta, el sem megy a lakodalomra, de egy percnyi nyugta sem volt, mindenáron látnia kellett a mátkát. Ahogy a gonosz királyné a terembe lépett, és megpillantotta a hófehérkét, oltan ragyott össze rettenetes dühében. Vége.
De most komolyan belegondoltál? Kimegy a királyfi a hétre, és ott lát egy halottat, és leülöd a mellé, hogy mi beleszeret. A halottba. Aztán bemegy a törpékhez, és meg akarja venni a halottat, mert hogy ő beleszeretett. És haza is vitetni.